a legfontosabb az, hogy a megelőzés fontosságát hangsúlyozzuk. A szüreti időszak halálos veszélyére hívta fel a figyelmet a Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság azzal a bemutatóval, amit néhány napja tartottak Várdombon. Nyugtáztam, a három fő légzésvédelem mellett beadtam a védelmet. A szervezet megyei igazgatója úgy nyilatkozott, leginkább a kistermelőket fenyegeti a mustgázmérgezés kockázata. Ennek az alattomos gáznak egyébként, ugye, amely a szőlőnek az erjedésekor a cukorból válik ki, ugye egyrészt az etilalkohol, másrésztről pedig ugye a széndioxid, amit mustgáznak nevezünk, ez gyakorlatilag olyan gyorsan hat az emberi szervezetre, hogy ha egyedül vagyunk lent egy pincében, és tényleg telítődött a levegő, az oxigént ez az anyag kiszorítja a levegőből, észre sem vesszük azt, és nem tudunk menekülni, nem tudunk segítséget hívni. Nagyon fontos az, hogy elmondjam, hogy nem legyünk hősök, hanem várjuk meg addig a segélyt, amit a 112-es hívószámon például tudunk tárcsázni, de hát a legközelebbi rendőrnek is, hogy bárkinek szólhatunk, hogy bajba lett valaki. Egyéni védőeszköz nélkül, amely teljesen izolációs készüléket jelent, tehát a külvilág levegőjétől elzárt készüléket, anélkül ne próbáljunk meg menteni, hiszen mi is áldozatává válhatunk ennek az anyagnak. Mint minden másban, természetesen itt is a preventív tevékenység a legfontosabb. A figyelemfelhívás, hogy elmondjuk azt, hogy csak szellőztetett körülmények között, jó műszaki állapotban lévő berendezéseket használva tudjuk megvédeni magunkat. Én azt gondolom, hogy azok a hagyományos módszerek sem hagyhatók figyelmen kívül, amit régen nagypapáinktól megtanultunk, hogy egy botra, egy gyertyát helyezünk, és azt égetve megyünk le a pincébe, hiszen ez alulról tölti meg a pincét, és amikor a gyertyának a lángját eléri, akkor fogja eloltani, akkor látjuk, hogy telítődik széndioxiddal a környezetünk. De számos mérőműszer van már, számos jelzőberendezés áll rendelkezésre, amely tényleg nagyon alacsony költségen elérhető, és megfelelően alkalmazva, akár magunknál tartva, akár pedig a pince falára elhelyezve, kellő időben, és nagyon nagy pontossággal jelzi a széndioxid jelenlétét. A bemutatón részt vett Hirtné Illés Katalin, a Tamási Önkéntes Tűzoltó Egyesület elnöke is, aki arról beszélt, fontos a gyors reagálás, ezért meghatározó szerepet töltenek be az adott város önkéntesei is. Az önkéntes tűzoltó egyesületeknek van a leges legnagyobb helyismerete a településen, hiszen helyben lévő emberekről beszélgetünk, azokról, akik helyben a településen laknak, élnek, és pontosan jól ismerik a terepviszonyokat és a helyszíneket. Mi nagyon sokban tudunk segíteni a hivatásos egységeknek, legyen az mentőszolgálat, vagy a katasztrófavédelem bármelyik egysége, tehát itt mi elsősorban a tűzoltókkal dolgozunk együtt, hogy oda találjanak a helyszínre. A Tamási Önkéntes Tűzoltó Egyesület 1874-ben alakult, úgyhogy elég sok ilyen esettel találkoztunk. Nekünk hála a Jóistennek a tavalyi év folyamán nem volt Tamásiban mosgázmérgezésünk. Tehát nem kellett emberi életet mentenünk. Tehát vagy jó a prevenció, hogy szoktuk mondani igazgatóra, vagy pedig odafigyelnek a gazdák, mert annyiszor mondjuk el, hogy erre oda kell figyelni, hogy talán odafigyelnek. A tájékoztatón és bemutatón a mentőszolgálat is minden évben részt vesz. Kisnagy Gyula, a szekszárdi mentőállomás vezetője is nagyon fontosnak tartja a tájékoztatók megtartását. Annak ellenére, hogy az elmúlt években csökkenő tendenciát mutatott az ilyen jellegű eseteknek a száma, ettől függetlenül mindenképpen a megelőzést tartjuk szem előtt. A legeslegfontosabb, hogyha ilyen szituáció adódna, akkor haladéktalanul hívjunk segítséget mind a tűzoltóság, mind a mentőszolgálat dolgozóit 112-ön keresztül. És a legfontosabbak közé sorolnám azt is, hogy önmagunkat soha ne veszélyeztessük. Nem leszünk képesek kimenteni légzésvédelmi eszközök, vagy bármi nélkül a bajba jutottat, így csak több bajba jutott lenne. Ebből kifolyólag a legfontosabb dolog az, hogy a tájékozódás után segítséget hívunk, és a segítséget kikalauzoljuk a helyszínre, és megmutatjuk, hogy hol is van a baj. Tekintettel arra, hogy a mentődolgozóknak sincs légzésvédelmi eszköze, teljes mértékig a tűzoltókra vagyunk hagyatkozva. Mi nekünk is meg kell várni, amíg abból a gáztérből a tűzoltók kimenekítik a bajba jutottat, és átadják nekünk ellátásra. A saját személyes tapasztalatom, nagyjából 29. éve vagyok a
a pályán, és amilyen esetekkel találkoztam, ott 75% a tragédiával végződött. Ez egy gyors statisztika volt, amit otthon számolgattam az ilyen szituációk kapcsán. Bősz Adrián, a szekszárdi Borvidékhegy községi tanácselnök elnöke úgy nyilatkozott, nagyon egyszerű módszerekkel is megelőzhető lenne a baj. Ugye van a hagyományos gyertyás módszer, hogy a földhöz minél közelebb kell tartani a gyertyát, és hogyha nincs már elég oxigén a láng égéséhez, akkor meg se kísérjünk bemenni abba a helységbe. Ezen felül ma már azért vannak olyan készülékek is, nem is olyan rég kaptunk még itt a szüretet megelőzően, kaptunk egy ajánlatot, illetve egy bemutatkozó anyagot egy cégtől, akik testre szerelhető, gyakorlatilag mint egy mobiltelefon nagyságú széndioxid jelző készüléket ajánlanak, ütésálló, vízálló, tehát gyakorlatilag kollégákat pincészetekbe fel lehet ezzel szerelni, és hogyha a mosgáz koncentráció, ez leginkább egyébként nagy üzemekbe fog majd vélhetően előfordulni, de ugyanúgy tudjuk javasolni háztáji pincéknél is. Ha eléri egy olyan szintet ez a széndioxid koncentráció, és nyilván övre kell csatolni, akkor ő rezgéssel, sipolással jelzi a erős rezgéssel és hangos sipolással jelzi az érintettet, hogy bizony veszély van, és el kell hagyni azt a helységet. Úgyhogy ezt az anyagot egyébként a hegyközségről, akinek, és hát hálaiknak azért nagyon sok embernek megvan az e-mail címe, ezt mindenki részére kiküldtük, úgyhogy lehet, hogy érdemes ilyenbe is gondolkodni, illetve ezen kívül egy egyszerű módszer nem árt azt a zárt helységet, akár pincéről, akár csak egy feldolgozott teremről van szó, folyamatos ventilációval ellátni. Legjobb az, hogyha vannak beszerelve szívóventilátorok, ugye ezek legjobb, hogyha földhöz minél közelebb vannak elhelyezve, és vannak fújóventilátorok, amik a friss levegőt pedig befújják a pincébe. Nem kell nagy dolgokra gondolni, egy ilyen egyszerű kis pincébe is, mint ami mögöttem látható, ugye általában minden pincébe van szellőző, akár egy otthoni egy vagy kettő ventilátort a pince ajtóba beállítva befele fújni a friss levegő, vagy csőventilátorral meg lehet oldani, hogy a szellőzőbe, ha nem is állandó jellege, de ideiglenes jellege be lehet szerelni, és akkor az pedig folyamatosan szívja ki a pincéből. Tehát egy a lényeg, hogy cirkuláljon a levegő, és a lehető legkevesebb széndioxid maradjon, de ez nem lesz elég, tehát ezt utána még le kell ellenőrizni, hogy valóban kellő mennyiségű friss levegőt juttattunk a pincébe, tehát azért a gyertyapróbát mindenféleképpen végezzük el. A hegyközségi tanács elnöke elmesélte, személyes tapasztalata van a mustgázmérgezéssel kapcsolatban. Egyszer egy teljesen másik térben, egy feldolgozó melletti térben dolgoztam. Éppen a dolgomat végeztem egy laptopon, és azt vettem észre, hogy egyre álmosabb vagyok, és a végén végül is kiderült, hogy ugyan be volt csukva az ajtó, de fönt egy galéria részen egyik ajtó részre nyitva maradt, és alatta pont két tartály erjedt, és ahogy a tartálynak a légzőjén jött ki a gáz, ugye az gyakorlatilag egy szűk csövön keresztül távozott, úgyhogy valamilyen szinten ugye nehezebb a levegőnél, de még fölfele áramlott, és ezen a galérián át tudott folyni ez a nehezebb széndioxid, és én ott pont a másik oldalon alatta ültem, és tényleg azt vettem észre, hogy egyre álmosabb vagyok, és nyilván első gondolatom nem az volt, hogy ez széndioxid, hanem az, hogy biztos, hogy sokat dolgoztunk, fáradt vagyok, na kimegyek és iszok még egy kávét, és ahogy a friss levegőre értem, azonnal felfrissültem, és akkor utána kezdtem meg gondolkodni, hogy ez valószínűleg akkor nem is a fáradtság, hanem a gáz volt. Ez egy szerencsés eset volt, és én egy nagy légterű helységben voltam, ez egy szűk légtérben nem ad ennyi időt. Tehát, hogy ott főleg, hogyha az ember mondjuk valami miatt megbotlik, elesik, vagy nehezebbet emel is egy nagy levegőt vesz, akkor nagyon nagy mennyiség kerül a szervezetébe, és az gyakorlatilag nagyon gyorsan az eszméletvesztés állapotáig juttatja el az embert. Ugye nekem az volt a szerencsém, hogy nagy légtér, és nem volt erős a koncentráció, és ezért csak ez az álmosító hatás jelentkezett, de ez egy nagyobb koncentrációban, ez nem ad ennyi időt az embernek. És tényleg nem gondol rá az ember, hogy azonnal ez a probléma, hanem egész egyszerűen
már nem is lesz ideje gondolkodni, hanem eszméletvesztés történik, és akkor utána ott a földön már gyakorlatilag maga tehetetlen állapotban szépen lassan megfullad. A statisztikák szerint évente 40-50 ilyen esemény történik országosan. Tolna megyében az elmúlt 5 esztendőben 4 mustgázmérgezés történt, amiből egy volt halálos kimenetelű.